What? Jó estét, jó szurkolást kívánunk, mezőtúriak! Itt állunk a mezőtúri sportpályán, a fiúk már melegítenek, a kézilabda csapatunk vendége ma a Pixeget. Jó lesz, azt ki kell egyenlíteni, fiúk, szándékos láb, mert a Martfui 10-es számú játékosnak el kell hagyni a korcsolnok területét, ő már vonul az öltözőbe zuhanyozni. Reméljük hozott magába a tusfürdőt. És ez már benne is van, pont amikor lejárt a kiállított játékos büntetése, 7 méteres. Hát ha nem tudják megállítani, akkor góldob, ha meg megállítják, akkor meg szabálytalanság és 7-es. Örülnénk neki, hogyha csinos fiatal hölgyek jönnének be takarítani néha. Na de támad a Makó. Ne tegyük már nagyjá ezt a kapust, hát nem olyan borzasztó, ráadásul alacsony is élteti a csapatot a közönség. Hajrá Max, hajrá Mezőtúr! I'll wear your granddad's clothes, I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'll wear your granddad's clothes, I look incredible. Come on, man. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'm